Szevasztok! Nem tudom, hogy hallatszódik-e, de én gamer vagyok. Na szóval, lenne egy kis olyan bibriálás, hogy majd egy év múlva lesznek igazából videóim. Ezt csak telefonnal tudom felvenni, mert a gépem se jó. Egy év múlva lesz remélhetőleg gépem új. Szóval nem tudom, kerestem telefonra felvevőket, androidos persze. Kommentben majd írjátok meg, légy szíves. Majd amúgy meg vannak ilyen előző videóim, azok rosszak. Na mindegy, szóval csak ennyit akartam elmondani. Kösz a figyelmet. Szóval csak ennyi, köszi, sziasztok!